És már itt el is. Ez rohadt erős ez a lámpa. Én viszont meg nagyon gyenge, nem? Várjatok? Nem, annyira nem vészes. Jól van. Na, akkor tehát körbenézhetünk. Meg valami koffert említett itt a Lenny. Hopp, az mi az? Láttam már, hogy itt van valami. Look. Maintaining the refuge must be a huge job. As tough as Lenny is, I hope she has some help when she needs it. Találjuk meg a koffert. És gyűjtsük információt, és a környékről és a történetéről, mielőtt kinyitjuk a koffert. Ó. Jó. Tehát nézzünk információt a környékről. Ez le van zárva. I have to put in a coin. Typical. Aha, tipikus. Coin kell bele. De nálam nincsen coin. Jó, akkor ez kimarad. Oh, the mechanism is blocking it. Aha. There's a cap blocking the view. There must be a way of removing it. Kell szerezni egy coint. Ezek szerint. Jó. Nem megyünk le. Valaha jól néz ki a játék, tökre tetszik. Hozzászoktam a régi szibériáknak a kinézetéhez, és ez teljesen más. Hoppá. Zongora. That must be the piano Dana played on the night she met Leon. The night Lenny told me about. Művészi. Ja. A mechanical stove. Seen better days. Another object with the look of the Vorarlberg workshop. Vorarlberg logó van rajta, igen, na azt kerestem. Azt a szót kerestem. Jó, bonyolult. Jó napot! Ez ki ez? Ah, I see I'm not the only one stuck here. Stuck Pull here. up a seat and together we can moan about being stuck here. Az igen. Thank you, but I have things to do. I hope you can stay until this evening at least. In London they have the changing of the guard. Here we get the changing of the colors. I guarantee it's worth the wait. Hmm? English? English? American, actually. Oh, seeing as you've come so far then. Besides, it's always nicer to be stranded in good company. From Belgium myself, on a world Belgium, nem is francia. Stranded? Didn't you know? They've closed the Teufelskragen. That's the path they call the Devil's Pass. So that's what all the fuss is about. All down to climate change. You mean the thaw, right? Made the path too dangerous to climb and apparently resulted in a morbid discovery. Oh? Bodies of resistance fighters killed while leading refugees to Switzerland. Frozen solid. Resistance fighters? You mean frozen since the Second World War? That's what the paper says. Is that what the tent's for?
It's a temporary chapel of rest that the rescue team made while waiting for the Szabadságharcosok bodies to be holttestét lifted out. találták. I see. A második I világháború guess volt. there's no reason to disrespect Lefogadom, the hogy departed, azok a even tudósok after all these voltak, years. akiket ott I only beszélgettünk ott hope az all this asztalnál. sudden interest from excavationists puts an end to the stupid rumors that a strange creature haunts the Silberspiegel. Otherwise, you can be sure, as soon as the old lady pops her clogs, this place will become run over by those infernal tourists. Mi van azzal a kreatúrával? I've had some experience with fantastic fauna myself. But what do you make of the so-called strange creature that roams the mountain? A hegyekben van valami fura lény. Pull in the tourists, if you ask me. They say it lives in prehistoric caves. And that it's responsible for people going missing. Ooh. Some even say that the mysterious cries you can hear on some nights are the creature calling for a mate. In other words, the usual twaddle you normally get in remote or uncharted places like Uncharted. the high mountain or the deep sea. Twaddle passed down from generation to generation through sheer ignorance. Surely, from what I read on the way here, the cries could come from an animal native to the area, couldn't they? That is my thinking exactly. No doubt a bear with something caught in his throat. It happens, you know. Talán egy maci? Probably scared a tourist one evening, or maybe it was young pranksters. Fagyott testek, What vagy mi about van? those frozen bodies they discovered at the foot of Devil's Pass? Well, due to climate change, the snow line has receded, revealing the bodies trapped in the ice since the Second World War. Most probably resistance fighters and exiles, trying to flee the fascist occupiers and reach Switzerland by the pass. I imagine they got caught in an avalanche. Poor wretches have been imprisoned ever since. Until today. That is why the authorities have blocked access to the pass, so they can take the bodies out, identify them, and give them a proper burial. Ezért van lezárva ez Can a... you tell me about this Devil's Pass? Oh, it's on the far side of the cirque, looking out from the terrace. As you can imagine, it's called Devil's Pass because it's extremely dangerous. Most of all because of the risk of avalanche. Only Az seasoned izgalmasan alpinists can hangzik. negotiate it really. As a professional alpinist myself, what I love about it is knowing I'm climbing in the tracks of courageous climbers of bygone times. There's a real sense of history about it. For example, resistance fighters used it during the war to smuggle vagrants and other victims of the Brown Shadow into Switzerland. Right. Thanks for cluing me in. Anyway, I better get back to what I was doing. You are welcome, Fräulein. Érdekes. Tudja, hogy a izék voltak azok a tudósok. Még mindig nem találtuk meg, ez nem volt a története az izének. Lenny's father must have made this stair lift to help her get up and down the stairs. Must have taken him many hours. It's touching when you think about it. Ez egy ilyen kerekesszék felvívő lift. Menjünk föl. Menjünk le, nem. Ez mi ez? Novella. Ott a címe. An old book? The Magic Mountain by Thomas Mann? Funny. My grandparents left me a copy before they died when I was a kid. I should get around to reading it someday. The Magic Mountain by Thomas Mann. A varázshegy.
Értem. Thomas Mann-tól a varázshegy. Ezt meg kéne nézni. Ez micsoda? Ja, bocsánat. Nyomom. Megvan. De oda még nem megyünk föl, mert ki kell találni a történetét. A helynek, meg a múltját. This must be Lenny's room. Ez Lenny szobája. Not sure I'm allowed in here, really. Keep your servant also from willful sins. May they not rule over me. Then I will be blameless, innocent of great transgression. Sweet. Sweet. Oh. Photos of the refuge. Looks like they're arranged by time period. There are no photos of the occupation of Vaughan by the Brown Shadow. I guess that corresponds to when Lenny and her father had to leave the refuge. These date from before the war. There's even one from the summer when Dana worked at the refuge. 38, ez nem 37-ben volt? Amikor Dana itt van. Hopp, ott egy kép, ez ilyen. Az ott meg egy hegyi pakkecske. 1975, 82, 80, 1972. All these photos go up to the 80s, including my date of birth. Igen. Edelweiss. This series ends at 2002, 3 years ago, when I began my journey with Oscar and Hans's train. 2002-ben kezdtük meg a vonattal az utazást, Oscarral. Vagy Hansszal, bocsánat. Akkor 2002-ben az a második rész, ugye? Ezt néztük. Úgy látom, hogy itt megnéztük az összes mindenséget. Az agypöpacs. Hoppá, ez mi ez? That's pretty impressive. Obviously helps Lenny get up and about. Wow. Oda nem tudunk bemenni. De ott volt valami luk. She's still sitting there, watching. Wonder what she's thinking about. Vajon mire gondolhat? Ott van egy kép az ágy mellett. Ja, szék. Beleakadtam a székbe. Wagenzeitung. Ez volt az a... Én gondolom ez ugyanaz, mint amit a Danás résznél néztük, csak akkor máshol volt a szobában. Ugye, ahogy bejöttünk, rögtön szembe volt. Ez mi ez? Kell találni. Ez valami raktárszerűség? It's cold in here. Somebody's been smoking. A client, maybe? Valaki Unless dohányzott. Lenny likes to sneak a smoke. Dugi cigis. There. Interakt. But who could have left it open? Vagy valaki bejött. So that's Oh, the itt a painting kép. Dana told Lenny's father to buy. Not bad. And similar in style to my painting. Wonder what the others were like.
Vagy ha a másikat választom, akkor a másik van itt, gondolom. Jó. Nem tudom, hogy volt a jelentősége, hogy itt most becsuktuk az ablakot. Ez micsoda? Jó régi. De ez csak ennyi? Ott voltunk. Ez tükör. Hoppá. Van a játékban tükörkép. Ez egy pluszpont. Egyik játékban se sokot lenni. Tükörkép. Az ott micsoda? Vagy onnan jöttünk? Dormitories. I wonder how many people stop at the refuge these days. Most nem tudom. Az üveg ez tök menő. Ezt már néztük. Most az a kérdés vajon, most beszélni kell megint. Nem Lana. Nevekkel rosszba vagyok. Hogy megtudjuk a történetet, vagy megtudjuk a padláson? What now, Fräulein? I was just about to doze off. Leon. How did you meet Leon Kabatis? Why do you ask? You from the police or something? No. I just thought I'd ask, since you seem to appreciate him. Didn't you? Fräulein, when I said you could look in the guest rooms, it didn't include my room. Ó, megharagudott? Like I said before, he was a regular customer even before the episode with Dana. To me, he was like a movie star. What young girl wouldn't be bowled over by a young, handsome alpinist, and to top it off, an Olympic medalist? Junta koffer. Ja. About Yunta's coffer. What about it? Honnan jött? Where did the coffer in the loft come from? In fact, Father made it himself during the long winter evenings. He wanted something more elegant and solid than the old family coffer where he kept the takings. So he made the one upstairs, thanks to the techniques he learned when he worked in the Vorarlberg factory in Valladolid. Valladolid in France? That's right. The price Ez a Junta paid was Valladolid, equivalent to a month's ahol a worth of eredeti takings. Szibéria egy játszódik, azt viszont tudom, hogy egy fantázia város, az nem létezik hivatalosan. Jó van, ne zavarjuk. Nézelődjön. Hát akkor nem tudom, hogy hol kell megtalálni a történetét a környezetnek. De nem baj, akkor fölmegyünk, megnézzük azt a coffert. A coffert. Látom, hol vagyok. Go up. Ott volt. Go up. Mondom. Go up. Go down. Na nézzük. Van itt valami. Take. Mit kell takézni? Take-up reel. Like the ones used on old cinema projectors. Aha, az egy
Film, tekercs, csak itt a film. Jó. Biztos jó, ha van. Ez az összesugtatós ágy. Ez micsoda? Liebeherr Gustav Renner. Anna Wahlberg. 1945. szeptember 3. Ha valamit adtok, Vorarlberg, vagy Warberg, ők nagyon hálásak, ugye, Lenny munkájáért, és hogy valami tragédia történt, gondolom, nem tudom, hogy Lenny most azért van kerekes székbe, mert valami történt vele, most erre ezt nem figyeltem. Vagy egyszerűen csak mert öreg, de... Hoppá. De hogy ezt küldték, hát nem ajándékba, hanem csak úgy segítségül. Ez ilyen, ez az izé, a lépcsőn felvívő valami. Aha. És ez mi ez? Ó. I must remember to ask Lenny about it. Ó, azt meg kell kérdezni. Für Wagensbefreiung. 1945. április 13. Oké. Ezt meg kell kérdeznünk. Ez Don't want to micsoda? break my neck, thank you very much. Hmm. This must be Junta's coffer, the one Oh. Lenny spoke about. A koffer. Set the left side. Oh. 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 Nem akarjuk meg kinyitni, mert még mindig nincs meg az a feladat. Vagy a régió története. Ez mi ez? Ja, ez volt a doboz. Ez egy másik koffer. Akkor menjünk le. Lennyt kérdezzük meg arról az érméről. Hát ha azzal meg lesz. Ja, nem itt. Még egy lejjebb. Ott van egy levél a földön, azt nem lehet megnézni. Akkor nem fontos. Lenny! Olyan, mintha azt mondanák, hogy René csak éppen fogatlanul. Lenny! What now, Fräulein? I was Most just mi about van? to doze off. Resistance medal. Can you tell me about the resistance medal with your name on it? Sure, I was in the resistance. Ellenállásban Not volt for those benne. medals, though. Nothing but tin charms. You see, there's those who received medals, and those that were killed. And besides, they aren't gonna give me my legs back, are they? No, but they prove you played a part in the liberation of your country. Nonsense. Nothing but
bad memories. I'd rather not Jó a talk hang. about it. A Junta koffer az ugyanaz. About Yunta's coffer. What about it? Mi a kombináció? You wouldn't happen to know the combination, would you? I told you before, I don't know it. Nem tudja, basszus. I'll be going then. A fene. Hogy van az a története? Valamibe beleakadok. Itt van valami. Ez a Reminds me madár. of Hans's automatons in Valadilen. Ez valami csöngő. Találjam ki a If izét. this goes on, I'll end up reading my way through the entire bookcase. Mit hagyok ki? Valamit biztos kihagyok. Futi. Ott voltunk, ott nem voltunk. De nem tudunk bemenni. Ezzel csak megnézzük ezt a helyet itt. Eredeti régi hegedű. Valójában biztos most már tök sokat ér. Austere. Looks like a storage room. Storage room. Izé. Hát, lehet, hogy ez is kimarad. Ja, az csak a megnézés volt. Az asztalon nem tudunk nézni semmit. Ezeket megnéztük. A kecske, meg a képek. All these photos go up to the 80s, including my date of birth. A születésnapját. Jó. Akkor nem ez az, ami kimarad. De megint csak kinézünk az Still ablakon. sitting there, watching. Wonder what she's thinking about. Kérdés, nem ez. Nincs nálunk az érme. Vagy az a medál. Ezt megnéztük. Ez nem fontos, nem fontos. Hát jó.
fölmenni. Don't want to break my neck, thank you very much. Még mindig nem akarja kitörni a nyakát. Na jó, hát akkor nem tudom. Ez így nem megy. Be kell tologatni? Nem hiszem. Ó, várj, lehet, hogy ez... Várjátok, ez nem ide illik. Ez oda illik, ez se oda illik. Ez mondjuk oda illik. Basszus! Most néztem rá a túloldalára, hogy ezen egy kép van. Megvan. Aha. Ja, hogy itt kell ezeket tekergetni. Ez. Így. Kicsit zöldes. Úgy. Az meg szerintem jó helyen van. Vagy nem? Így. Hoho. Tekerem. Na menj a pics. Ne szívasság. Amazing. Now it shows the view from the terrace. Hát és ezt honnan tudjam? Találjam meg a kód kombinációját. Na basszus. Hát és ezt honnan találjam meg? ...1945... De 3 jegyű a szám. Most gondolkodom, hogy hol lehetett.
take-up reel, like the ones used on old cinema projectors. Take-up reel, Ja, ez csak ugyanazt like the ones csinálja. used on old cinema projectors. Kétszer háromjegyű számot kell keresni. Na de basszus, honnan? Kétszer háromjegyű szám. Hogy gondolkozzam. Milyen számhoz lehet köze? Itt az a baj, hogy évszámok vannak csak, amik... Hát ez az egyetlen, ami kétszer háromjegyű szám. 051 982. Várjatok. Ezen nincs szám. Nulla öt egy 982. Nem hiszem. Gondolkodok közben, hogy hol lehet még szám, vagy hol láttam még olyan számot, ami fontos lehet. Nulla. 5. 1. 9, 8, 2. Hát nem. Azon gondolkodom, hogy van itt valami, de nem, ebből nem lehet kitalálni a számot. Nem. Nem lehet valami túl bonyolult. Még az újságcikk még lehet. Hol volt az? Na. Itt az újságcikk. Hát, basszus, ebből nem hiszem. Öt cent.
pretty impressive. Obviously helps Lenny get up and about. Nem. Thomas van. Nem. Nem hiszem, azt mondja, hogy nem tudja a kombinációját. És itt valószínűleg nem is érdemes megkérdezni, de hát... The coffer Yunta used for her equipment is up in the loft. Értem. Igen, itt van lezárva az út, mert hogy ugye... That must be the notice the alpinist at the refuge spoke about. It prohibits access to Devil's Pass due to the bodies of the resistance fighters found in the ice. That must lead to the other side of the circus. Akadtam. Mi lehet a kód? Kéne az a... Better try something else. Wrong one. Ó, basszus, van érmém. Basszus, ezt nem tudtam. Ó. De mivel irányítom? Ja. A. That's the fabled Silberspiegel. Igen. Oh, I wish I had time to watch it change color. Ott van 3 fok. Mit keresek? Teufelsgipfel 102.
Lehet, hogy ez a kód. Várjunk csak. Milyen kép van a bőröndön? Vagy az aktatáskán? Vagy mi ez? És illetve, hogy hol vannak a számok? Szerintem azt kell megnézni. Menjél innen, oszlop. Na, hol? Ott. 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 Ja, közelebb kéne menni. Nézzük meg azt a képet, mi van rajta és hol. Mikor a padló. Próbáljuk ki. Ez 0 60 3 vagy 62 volt? Ez meg 102. Amazing. Now it shows the view from the terrace. Igen, ez a teraszról a kilátás. Ez a szívecske izé, ez meg ez a izé. Valamelyik nem jó. Vagy mind a kettő nem jó. Tehát a szívecske, meg az ördög. Na basszus. Nem erre. Hülye. Ez a 102. 63. Meg lesz. Na, tehát ez a szívecske izé. Nekem nem erről kell. Ez kell nekem. De ezt lefotóztam. Nem, ez a 63-as. Nem, 72-es. Jó. So that's what they call the Devil's Pass. Azaz. Incredible. És ez kell nekünk még. 108. 72, 108.
Hát ezt a múltnak a történetét ismerjük meg, ez most pont kimarad. Ezt nem tudom, hogy mit kell még csinálni vele, hogy megismerjük a helység történetét, meg múltját, meg... Most lehet, hogy itt hátul valami? Nem. Azt nem tudom, hogy ott mit kell csinálni. Talán így ne víg ki a fejem annyira. Kicsit arrébb, így. Hopp. Hopp. Na, remélem jók a számok. Na. Nulla 72. Száznyolc. Yes! Ó, az még ez nem tűnt el. Vagy ez most hiba. Itt a film. Wagenberghütte. Kopi 1937. Wagen Refuge, 1937. Jó, igen. Junta's films, taken during the summer Dana worked here. Ó, az a film, amit a izé csinált, nem? Lenny This one says rendezte. Lenny director. So I guess Lenny did get to make her film after all. De le van celluxozva. Fräulein Jutta Stinhoff. No doubt Junta must have written this. Summer 1937. Na, azt kihagytuk, basszus. The year Dana worked here. Let's see. I filled my last diary last night. Ordered another one, but still waiting for supplies to be delivered to the refuge. Using an old envelope in the meantime. Today invited Dana for a chat after her shift. I'd like to know what Leon sees in her. I've never seen him so smitten. Thanks for popping up, Dana. Popping up. How did the shift go? Fine, same as usual. Just finishing up here, then I'll make us a nice cup of tea. Á, ott a láda. Wow, that looks futuristic. What is it? Ah, that little baby is my viewer. That's why it goes in the coffer. What does it do? I use it to put together and edit the rushes. The what? Rushes. In other words, the strips of unedited footage. I've finished today's selection, so be a dear and put it in the coffer, would you? I would if I knew how. Oh, just turn the key in the lock. Huh? Thanks to the document found in the relevant page.
Micsoda? Nem már. Looks like I'm out of options for now. I should check on what Dana did in 1937 while she was here. It might show me a way to open the coffer. Ez tök jó. Wow. Na jó. Inspect. Take. Van egy kulcsunk. The key Yunta asked me to hide. El kell rejteni? Dana, be a darling and put the key somewhere safe. You can't be too careful with these mountain people, especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Where do you normally put it? I have a little hiding place over there. Most hova tudjuk rejteni? Bárhova tudjuk rejteni? That's a lot of equipment you have there. If you don't mind my asking, how do you manage to pay for it all? Oh, that's easy, especially when you know a few generous patrons of the arts, dear. Hey, you little snoop. Where do you think you're going? Just looking. Aha. Ebben a játékban is van sötét I szoba. love your photos. Ah, well, they each represent an element of mountain wildlife and flora I've photographed recently. I used them as a sort of checklist. A checklist, huh? Fotó 02. Fotót nem tudom elforgatni. Passage. Fotokit. Edelweiss. Meg hegyi kecske. Bak. Pitty. Most hova vegyek át ide? According to Yunta's notes, there was a room on the other side. I can't reach it anymore, but Dana could. Baromi jó. Nem áll. Yunta's blank film, soon to become movies. All these newspaper clippings mention the brown shadow. According to Father, their influence is growing among the population. Now that I've had the misfortune of meeting Herr Huss here, I understand his concern. Stimme. Wagenstimme. Oké. De itt nem tudok semmit csinálni, akkor innen valószínűleg ki kell jönni. Did you take this picture? Of course. And Herr Huss, what's he doing with the Origin expedition? Unfortunately, Papa. all scientific expeditions sponsored by the Brown Még van Shadow net. come with a chaperone like him.
They're to make sure their funds are used as they see fit. In other words, that there is no divergence with regards to their ideology. How did you get to film them training? Oh, it was a commission. Lucky, really. Right place, right time kind of thing. Of course, I jumped at the chance because it meant I could film Leon in action at last. Mm-hmm. How did you and Leon get together? I mean, how did you... We're just friends, if that's what you want to know. Mm-hmm. Szóval elvileg itt van egy ilyen... Is this where you want me to put the key? Yes, there's a dear. It's a handy hiding place. Who made it? Oh, Herr Gustav. He knows only too well that some customers have their little secrets, you know. Yunta's key should be safe in there. Ide kell rakni. Just need to finish preparing for the filming tomorrow. Then we can chat away to our heart's content. If you could just fetch me a new roll of film from the darkroom, then we're done. Ki kell venni a kulcsot. Azt mondja, hogy itt állt, akkor az valahol itt van. Aha, jelzés. Ott van. Nyomom, mint az állat. Get away! Patkóny. Megvan a kulcs. Yunta's coffer key. Aha. Valamit kell hozni a vörös szobából. Ez mi ez? Did you take the photos of the athletes? You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. Art. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Vagy nem kell csinálni semmit? Ja, itt van. Here are the film rolls Yunta asked me for. Ja, hogy van rajta film. Aha. Adom. Ugye ezt mi fölvettük, vagy... Nem, mi csak az üres tekercset vettük föl. Át tudok itt menni? Nem. Itt a tekercs. Ó. Ennyi van csak a papíron. Darn it. The end of Yunta's notes. Impossible to know what happened next. But maybe I can figure out how to open the coffer from what I've read. Hát a koffert a kulccsal nyitjuk ki. Ott. Ja, így. Aha. I'll need a key to open it. Voilà! Where can I find the combination for the mechanism? Ó, nem áll. Ó, várjatok, ez a izé, nem?
Csak én azt hogy tudom meg, mert szerintem nem ez az. Egy kecske, Edelweiss, hegy, fejű. Csak én ezt honnan tudom meg? Darn it. The end of Yunta's notes. Impossible to know what happened next. But maybe I can figure out how to open the cover from what I've read. Ez micsoda? Hear Gustav's radio. Looks like he customized it, probably to compensate for the wave disturbance due to the mountains. Ez most... Hello? Bejöttünk a képbe, jó van. Szóval szerintem... Hogy volt kecskebak, Edelweiss, hegy, fenyő. Wow! Olyan, mint valami régi C64-es kis monitorral. Nézzük meg. Aha, ez kell ide. Ide kell az üres. Aha, oké. Most visszacsuk. Wow! Azt hittem már magasabban jár. Inkább menjünk vissza sorozni.
Ott készül a kép. Interesting footage. Let's Interesting see fut- what's on the other reel. Oké. Bocsánat, akkor... Aha, visszatekeri. Leteszi. Beraki. Aha. Megvan. Mert ezt igazából úgy szokták csinálni, ugye hivatalosan, hogy áttekerelődik a film arra, és akkor azt szedik le. És akkor nem mindegy. Na muti. Mi van a másik filmen? Ó, nem már. A doboz. Nem, nincs nyitva. Nem valami fotógép, vagy mi ez? A film. A film. Remélem nem kell megegyezni semmit. Jó. Valószínűleg oda kell bemenni. Ó! Nagyon állat. Még nagyon sok szabad mozgásom nincsen. Ja, jó, jót csináltam.
Mivel beszél? Ja? Vita volt, jól láttam? Vagy valamit? Lenny didn't say she filmed a fight between Dana and Leon. I'd better go back and see her to find out about it. Aha! Ki kell faggatnunk. Mind vitatkoztak. Valami mellé küldi. Nem? Nem, basszus, mindig eltévedek. Egyen lejjebb. Jó. Jaj, arrébb kerültek. Közben, áó, valami megcsípett. Egy gyíkos pók. Demoiselle Lenny, I saw the film you shot of Dana and Leon. Wow. Meg se lepődik, hogy kinyitottuk a So ládát. Junta kept it. She got so cross when she discovered I'd rummaged through her stuff. She most certainly had secrets of her own, that one. I know it was ages ago, but can you recall what happened between Dana and Leon that day? You do like flogging a dead horse, don't you, Fraulein? But as you please. Since Junta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I heard them Végül is. arguing. Sose engedte, hogy használja a kamerát, ezért nem kérdezte meg. Így legalább nem tudott nemet mondani. How could you agree to this, Leon? How could you? I told you I had no choice. The local guide for Baltayar can't do it anymore. He got injured. Miért te? There are plenty of other guides in Wagen. Why does it have to be you? Just tell them to find someone else. Ja, hogy mégis elmegy a izére a... But what? Frank Huss, that brute from the other night. He's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin expedition. And he said that if I refused, something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I mean. You're a Vegarian and so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vegarians would follow. Dear God. Ja, tehát ennek muszáj mennie, nehogy The a world's gone crazy. Danának a szülei rajta legyenek egy nem kívánatos listán. It will be all right if you just watch yourself and what you say. I've asked Junta to stand by you just in case. It won't be long, darling. Half a school year at the music academy. I'll be home for Christmas. Promise. Oh, come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. Edelweiss mondtam. That's exactly where you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kobatis, I'll find you a nickname too. Go on then. All right. Shut up. Heightline painter, alpine lover, mountain artist. Alpinista szerető, magashegyi festő, vagy hegyi művész. Highline painter,
Your nickname will be Highland Painter from now on. HP. Not sure my Veganese artist friends will like it, but why not? Mondjuk ez akkor lenne jó, ha ezek a döntések, ezek valamennyire számítanának a játék folyamán. Hát valószínűleg ő ugye ott, ő onnan már nem jön vissza. Ugye a magashegyi festő. Fräulein Walker. That is all I have to say. I hope this time you have what you need to continue on your journey. Thank you, Demoiselle Lenny. But there is just one more thing. You mentioned a music academy? They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Vargan. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So if you don't mind, Fräulein. Thank you. And that's where I'll continue my search. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fräulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. As you wish. I hope you find what you are looking for. Thank you. Again. Tehát a zenész kerületben van a zeneakadémia, amire elvileg Dana ugye amikor visszament, akkor ott oda ment tanulni tovább, vagy... És ugye most azt mondtuk, hogy valószínűleg van ott valami nyilvántartás, ami tartalmazza a címét, ha visszament. Moti, return the tram. Ó, basszus, de a villamos az rohadt messze volt. Meg ott volt valami kukkoló muksi is, ahogy jöttünk. I found her, my sweet Katusha. The girl in the painting. Her name is Dana. Dana Rose. That's nice, Kate. Real nice. I'm gonna find out who she was, just like I promised you. Nothing more than a good old adventure to forget your grief, I guess. You should go, Kate, or you're gonna miss the tram. There will always be a train for you. Basszus! The Refuge. Ez ki ez? Swamp? Mi van ráírva? Swamp? Ki a fene ez? Continue. Nagyon vagány az a villamos, ez tökre tetszik.
De jó. Este van. Ja. Na, innen fogjuk folytatni holnap délután 5 órától. Köszönöm a figyelmet, és hogy itt voltatok, és akkor találkozzunk legközelebb is. Legyen szép estétek! Sziasztok! Hol a kamera?